Sziasztok! Egy ideje már írok verseket, és úgy gondoltam, hogy ezeket fel fogom tölteni a YouTube-ra, illetve hogy itt előadom. Nem vagyok egy jó versmondó, és hogy mennyire írok jól, azt még majd ti eldöntitek. Szóval úgy gondoltam, ha valaki nézi a csatornámat, akkor tudja, hogy ki vagyok. Első versemet szeptemberben írtam. Hát konkrétan nem a legelső, de olyan vers, amit meg is tartottam. Rólad szól-e vers, kedvesem, rólad szól-e vers, csak is rólad. Rólad szól-e vers, égkék szemedről, s kristályként ragyogó gyönyörű kezedről. Rólad szól-e vers, aranyló fürtjeidről, rólad szól elbűvölő jellemedről. Rólad szól-e vers, csodás alakodról, rólad szól-e vers, gyönyörű mosolyodról. Rólad szól-e vers, elmondtam már párszor. Rólad szól-e vers, elmondom még 100-szor. Rólad szól-e vers, neked írtam, kedvesem, veled leszek örökké, míg el nem veszem. Igazság szerint ezt egy lánynak írtam, csak hát nem tudta, és így nem jött össze semmi. Szóval ezek már így nagyon sokat nem élnek nekem. Második versem ugyanehhez a lányhoz. Szerelem. Szerelem, a föld rózsákkal terem. Lágyhangodat hordozza a szél, s hallom, ahogy hívogat az éj. Szerelem, tűz, ami ég bennem. Kedves mosolyodat mintázza az ég, s az esti fényben látom a reményt. Szerelem, néha fájdalmat kell bennem. Emlékképed elhalványul bennem, hogy belegondolok, hogy nélküled megöregsz. Harmadik versem. Még reád vágyom. Ha velem lennél, szeretnélek. Kezedet fognám, átölelnélek. Csókolnálak, megvédenélek, tisztelnélek és megértenélek. Nélküled az életem nem élet, de félek, ha együtt lennénk, elvesztenélek. Mert nem vagy hozzám való, jobb vagy ezerszer, és én boldog lennék, ha veled lehetnék, csak egyszer. Nagyon köszönöm, ha megnézted ezt a videót. Hát nem számítok sokra, de azért köszi, és ha tudod, küld tovább.